2009-es gazdasági válság, ami az építőipart rendesen elérte, minket sem hagyott el a szele, és ez volt talán a legnehezebb időszak. Ez egy emberpróbáló feladat volt. Pont a nehézségeknél tapasztaltuk azt meg, hogy mennyire együtt tud lenni a család, és mennyire össze tudjuk fogni a közös akaratot, hogy abból egy nehézségből is kilábaljon az ember. És én láttam, hogy ez a család, illetve a vállalkozás is szorult helyzetben van. Volt egy ma már nem társaságunkhoz tartozó cég, egy egészségtár, a Béres Egészségtár, és ennek egy bérelt telephelye, és ott felújítási munkákat kellett elvégezni, és mi örömmel választottuk ezt a családot, ezt a céget, a Bauwip építőipari vállalkozását ennek a kivitelezésére, és ott is meggyőződhettünk a minőségi munkavégzésről. Most az, hogy volt korábban egy tapasztalatunk velük, az nyilván hozta ezt a lehetőséget, hogy megvolt a bizalom a cég és a család iránt. Kapcsolatunk mintegy 20 évre tekint vissza, és ez nem csak szakmai tartalommal volt megtöltve, ha még sporadikusan is az időskála mentén, de emberi szálakkal is, és ez az emberi szál végül is az én üdvöskémhez vezet el, hisz számomra nagyon fontos érték az Isten, utána a haza és a család, és ez a család és cégük is ezen az alapon áll. És azokat az akadályokat, meg azokat a nehézségeket, amikkel mi szembesültünk, meg amivel találkoztunk, a legnagyobb elkeseredettségek közepette is mindig biztosak voltunk abban, hogy ebből ki fogunk tudni tulajdonképpen jönni. Az, amikor az ember valakinek szolgáltat, az egy megtiszteltetés. Ezt így kell kezelni. Soha nem a gazdasági oldalát néztük ezeknek, hanem az, hogy kaptunk egy feladatot, amit el kell végezni, és ezt megpróbáltuk a legnagyobb odaadással, a legnagyobb odafigyeléssel elvégezni, mert abban is hiszünk, hogy ezek viszik tovább a társaságnak a jó hírét, és ezek adják meg a következő munkáknak az alapját. Enélkül az egésznek nem is lenne értelme. Egyetlen egy épület volt itt a környéken, és mi is egy olyan helyről jöttünk, ami ennek az épületnek a töredéke, tehát nem volt gyakorlatunk se a megközelítésbe, se a felhasználásba, se a üzembe vételbe, és ebben nagy segítség volt annak a partnernek a segítsége, aki építette a Bauwip személyében. Az az ideális állapot, amikor az ember egyik helyet bezárja, és a másik helyet kinyitja, és azt várja el, hogy ugyanúgy működjön az új, mint a régi, sikerült megoldani. Tehát ez a fajta elképzelés, ez a fajta együttműködés, anélkül, hogy régebb óta ismertük volna egymást, megvalósult. Mindegyik feladat önmagában tulajdonképpen szép, és mindegyik más-más szépséget, meg nehézséget, probléma megoldást tulajdonképpen kíván. Kerestünk egy olyan kivitelezőt, aki megfelelt a mi szinte lehetetlen elvárásainknak, ugyanis a Kísérleti Orvostudományi Kutatóintézet, ahol most ülünk, az országkutató hálózatának a zászlós hajója, idegtudományi kutatások folynak, és hát az épületünk külseje, a homlokzata az annyira el volt már öregedve, hogy egyrészt szégyen volt ide külföldi vendégeket behozni, másrészt életveszélyessé is kezdett válni. Nekünk kellett találnunk egy olyan kivitelezőt, amelyik képes arra, hogy ezt az egész homlokzatfelújítást úgy végezze el, hogy a kutatási folyamatok nem sérülnek. Magunk is meglepődtünk, hogy volt egy vállalkozó, aki erre hajlandó volt, és ez a Bauwip Kft. Volt. És határidőre mindent elvégeztek, lecserélték a külső homlokzat teljes tartó szerkezetét, ami el volt korrodálva, a rajtuk lévő hatalmas üvegtáblák, amelyek már törtek és potyogtak, azok is le lettek cserélve, úgyhogy teljesen megújult a homlokzatunk, gyönyörű, szép, most öröm ránézni. Csináljuk egyik projektet a másik után, és a projektek is a gyerekeink mindig. Nevelgetjük, aztán elengedjük őket, mikor elkészülnek. A mi tapasztalatunk az, hogy a Bauwip cég, illetve a Vantal család rendkívül elkötelezett a kiváló minőségű munka tekintetében. Ami elvégeznek munkát, az nagyon jó minőségű.
és az is látszik, hogy egy nagyon összetartó család, nagyon koncentrálnak arra a feladatra, amit végeznek. Az építtető igényét a tervező elképzelésével és a fizikai megvalósítással összhangba kell hozni. Ez a legnagyobb feladat. És természetesen ezt mindezt időben kell elvégezni. A legnagyobb kihívás az a szerkezetépítés megerősítése volt, a szerkezetépítési problémáknak a megoldása, és a menet közben fellépő olyan feladatoknak a felbukkanása, illetve előkerülése, amik nem a szokványos megoldásokat kellett, hogy hozzák, de ennek ellenére ezeket is sikerült megoldani. A gazdasági válság után mi magunk is úgy gondolkodtunk, hogy arról a piacról, amit akkor a lakásépítési piac jelentett, hogy arról ha lehet, akkor más irányt vegyünk, és az isteni gondviselés az egyházi épületek felé vitt minket, és ennek is egyik kiemelkedő temploma volt a belvárosi főplébánia, amin éveken keresztül dolgoztunk. Egész a kicsi munkáktól, tehát a szentély mögötti burkolástól, aztán az egész belső átalakításig. Gyümölcséről ismeritek meg őket, mondja a Szentírás, és mondja Jézus, és hát itt azt hiszem, hogy a gyümölcs az önmagáért beszél, nem kell sokat igazolni, vagy magyarázni, vagy indokolni, hanem csak körülnéz az ember, és akkor ezt látja. Ez egy olyan közös mű, ahová bízvást mondhatom, hogy mindenki beletette a szíve, lelke, tudása, elkötelezettsége legjavát. Így tették ezt a Bauwip Generálnak a munkatársai is, beleértve mindenkit. Nyilván elsősorban a tulajdonosokról van szó, akikkel ráadásul nagyon sok évtizedes, majd 3 évtizedes barátság is összeköt bennünket. Ennek a kisugárzása vagy eredménye, gyümölcse, ez a nagy mű, aminek itt a csodálója lehet mindenki, aki ide érkezik. Az olyannyira meghatározta a jelenlegi időszakunkat, és reményeim szerint a jövőnket is, hogy aztán sorra kaptuk ezeket a kiemelkedő létesítményeket, amelyek már nem csak mérnökileg, hanem művészettörténetileg is óriási feladat, tehát már több, mint az, hogy építeni vagy felújítani valamit, és az pedig, hogy az Istenházát építeni, az Istenházát felújítani, abba beletenni az embernek a kezemunkáját, hát az pedig egy külön áldás, amiért az ember csak köszönettel tartozik. A Bauwip Generálnak a stábja dolgozott ezen a templomon. Amikor én ide kerültem, akkor igazából a templomnak a feltárása, illetve a munkátoknak az előkészítése már megtörtént, és azt kell mondanom, hogy ők egyértelműen egyházi kötődésűek, tisztelettel kezelik a helyet, olyan munkatársakat választottak, illetve olyan alvállalkozókat bíztak meg, akik szintén szemmel láthatóan és a mindennapokban is érezhetően tisztelettel viseltettek az egyházi hely iránt, az egyházi értékek iránt. Tehát azt kell elmondanom, hogy egy személyes jó kapcsolat alakult ki a felújítást végzők vezetőivel és a munkásokkal is. Tehát tulajdonképpen ajánlások útján kerülünk egy másik megrendelőnek a látóterébe, és oda nem ismeretlenül kopogunk tulajdonképpen, hanem valaki már jó tapasztalatok alapján tulajdonképpen bátran ajánl minket. Hallottak rólunk, tudják, hogy milyen minőségű munkákat készítünk, hogyan állunk hozzá a megrendelőhöz, magához a munkához. Nem ellenfelekről van szó, hanem együttműködő partnerekről. Van egy mondás, hogy nem a mának és nem a holnapnak, hanem a holnap utánnak építünk. Ezek a templomok, házak 100-120 éve és még több éve állnak, és akkor, hogyha kibírtak 120 évet, akkor a mi közreműködésünk is legalább bírja ki ugyanennyit. Műszaki emberként sokszor csak a számokat nézzük, de tulajdonképpen az, hogy egy műemléktemplom épületen dolgozhatunk, és annak a felújításán, helyreállításán működhetünk, ez kiemelő feladat, nagy megtiszteltetés, és ebből a szempontból is kell nézni a dolgokat. Felemelő amúgy, főleg ha meglátom, hogy már egy adott része kész, és hogy nézett ki és hogy lett, az nagyon jó érzés.
az mindig egy sikerélmény, mikor az ember elmegy a városba, és meglátja egy régebbi munkáját, 30 év után is egyébként. Végigkísértem azért sok munkájukat, nem csak itt a belvárosi főplébánia templomban dolgoztunk együtt, hanem láthattam sok nagy művüket. És láttam, hogy ott ugyanazzal az elkötelezettséggel, minőséggel, összetartással és felelősséggel dolgoztak professzionálisan. Ha üzletről van szó, szakmáról van szó, vagy akár épületről, építőiparról van, a minimum belépő a professzionalitás, a minőség, a szakmaiság. Ha ez párosulni tud bizonyos emberi értékekkel, akkor ez meg tudja mindezt erősíteni, és azt hiszem, hogy a szakmai hitelességet az emberi tartás hitelesen tudja alátámasztani. A köszönet és a hála a testvéreimnek, a feleségemnek, a sógornőmnek, hogy 30 évig kibírtak engem, illetve hogy itt álltak tényleg minden pillanatban mellettem. A megbízóinknak a hála és a köszönet, hogy bíztak bennünk, még a legnehezebb időkben is, és munkát, megrendelést, megbízást adtak. Ezért hálásan köszönöm nekik ezt a bizalmat és az együttműködést, mert azt gondolom, hogy ennek köszönhetőek azok a gyönyörű épületek, amelyeket közösen az elmúlt 30 évben létrehoztunk. Most, hogy elérkeztünk a 30. évfordulóhoz, a jövőben is kitartást, erőt, egészséget kívánok a családnak és a munkatársaknak, és nem tudok többet mondani Béres Józsefként, mint Isten áltását a további munkájukra. Mindig úgy tekintettem a Bauvip-re, mint hogyha az én kicsit fiatalabb ikertestvérem lenne, hiszen a Bauvip is 30 éves, én is most töltöttem be a 30-at, úgyhogy hát azt kell, hogy mondjam, hogy a Bauvip az életünk minden napjában jelen volt. Úgyhogy szerintem a saját bőrünkön is tapasztaltuk ezt a rengeteg munkát és ezt a küzdelmet, amit ők végigcsináltak az elmúlt 30 év során. A küzdés az nagyon fontos, tehát hogy ezt nagyon sokat tanultam, hogy a remény az tényleg nagyon sokáig kitart, és küzdeni kell ahhoz, hogy valami olyat elérjünk, amit szeretnénk. És az összetartás, az is nagyon fontos. Meg nekem az, hogy ez a csapattal együtt dolgozás, hogy a családod lehet a csapatod, az egy plusz erőt tud adni. Megbízásaink azok lesznek, abban meggyőződésem, hogy újabb és újabbak. Viszont azon mindenféleképpen gondolkodnunk kell, hogy lehet ezt átörökíteni. Mivel 30 éves a cég, mi se vagyunk már 20 évesek, előbb-utóbb át kell adni, és át is szeretnénk adni, és nagyon remélem, hogy egy működő céget fogunk átadni a gyerekeinknek. Egyelőre még mind a ketten a saját utunkat járjuk az öcsémmel, de nyilván ott lebeg a szemünk előtt, hogy mi lehetünk azok, akik ezt a családi vállalkozást tovább viszik, de azért nagyon remélem, hogy most még jó pár évig nagyon jó kezekben lesz a cég a egyel fölöttünk lévő generáció kezében, aztán meglátjuk, hogy mit hoz a sors. Az olyan jó, mikor már egy családi vállalkozás nem 30 éves, hanem 60 vagy 150. Mi már úgyse fogjuk megélni, de az egy olyan gyönyörű tradíció. Mi lenne az a jövőkép, amit szeretném mondjuk 10 év múlva megélni a céggel kapcsolatban? Hát, hogy a gyerekeim együtt dolgozok. Szeretném, hogyha a gyerekeimet, a fiaimat, legalább az egyiket csatasorba tudnám állítani, meg tudnám tanítani, dolgozhatnék mellette, erősíthetném. Más biciklizni tanítja a fiait, bár az is megvolt, én erre szeretném őket megtanítani. Ez persze semmilyen kényszer nincs mögötte, semmilyen erőltetés, de azért remélem, hogy a srácok fejével, lelkével, szívével azért ott van, hogy ha már még majd ezt nem bírjuk, akkor valakinek ezt folytatni kellene.